Beszélünk kajáról, hogy mindjárt ilyen. Jó lesz, egész nap. A kajáról fogunk beszélni, és utána megesszük az összeget. Nagy részben kétharmad arányban az ember cukrot és olajat eszik. Tehát ebből a kettőből kell a lehető legjobb minőséget. Tehát olajból deep fried soha, és csak is olívaolajon minden extra szó. Cukorból kristálycukor soha, tök mindegy, hogy barna vagy fehér vagy bármi. Itt Thaiföldön kókuszpálma cukor. Ez ilyen színű, hogyha csak színtiszta kókuszpálma van benne, ez pedig nápcukorral be van keverve. Én ezt használom a kávémba, teámba, ez még ennél finomabb. Salty. Na végre legalább úgy nézünk, mintha főzni akarnánk. Okay, and one for photos. Look at them. Soy sauce, soyasauce. Same taste. No, this way. Hold on. Lyukhoz. Where's it? No. Here, Oyster, kétféle. És mi ez? Sült rizs, csirkével. Pad thai, és ezek kellenek hozzá. Like this? Yeah. Ez a tofu. Ez a thai tofu. Szódavízbe kell tenni, hogy kijöjjenek a mindenfélék belőle. Citrom. Nem, az még mindig Tamarin. mogyoró. Ez a mogyoró, A mogyoró. ami össze van tudva. Sötét lilás színe van. Ez pedig rizs Veszed, tészta. akkor ilyen szójaszósz light. Igen. Ez szójaszósz normál. Ez oyster szósz. Ez meg fish szósz. Azt szokták mondani a szükelkedésekben, akkor egyszerűen. Kész van. You can find you mix with hot water for make a cream like this. No. No, cold water. Cold water, cream water. Same. Szilárd. Mi? I'm sure you want to make a Thai restaurant. Jön a tofu. Ja. Szárított. Azt mondtam, mindegyikbe kell, mert az Szárított. egyszerűen a pad thaihoz hozzá kell.
La fábrica is sponsorod egy cég. Okay, stay. And És akkor most rá tenni. Okay. here, also go and like this. And Mert ideig volt a tészta meleg vízben? soup and a little Hideg vízben 10 percig. Meddig? 10 percig. 10 perc hideg víz. És a szójaszósz, vagy a pattáj szószt a tésztával kell összekeverni. Ez a lényeg. Pattány szószba? Igen, a többit nem szabad egyenlőre belekeverni. Most jön rá a Most jön rá a csira, meg a zöld. Amíg meg nem pulul teljesen, addig a szószba kell, igen. and after rá. and little cooking. Okay, like this. Go. És most. Sorry. Mix it like this. After noodle. Ja, jól néz ki. Okay. Nem 5 perc, 10 perc. 10 perc alatt. Nem órák. Mother chili, mother magyar. If not enough something, you can put a little bit. Pattány kóstoló. Ilyen